A mi gyerekek, mind akármilyen gyerek, akármelyik országba, ide jöttünk, afrikáns iskolába betettek a szüleink. Egymás közt ez egy ilyen furcsa dolog, hogy egymás közt mindig afrikánszul beszéltünk. Szüleinkkel mindig magyarul. Apám itten nagyon feldolgozta magát, nagyon szegények voltunk a kezdetén, és nagyon kellett dolgozni mindenne, és feldolgozta magát. Dél-afrikai, afrikánsba írta a tankönyvet orvosoknak, és a diákok nagyon-nagyon szerették a öreget. Nagyon-nagyon szépen viselkedtek vele. Én itt a katonaságban szolgáltam, katonatiszt voltam, de mindig a neved meglátják, külföldi vagy. És így, most már ez megszűnt. Én akkor 7 éves voltam. Mindenkiről tudták, hogy milyen szakmához ér, miben szeretne elhelyezkedni. Na most megérkeztünk a hétvégén, és már hétfő reggel a minisztérium kiküldött 2 autót. Mind a 2 sofőrnek a kezébe volt egy lista, ahol azok a munkaadók, akiknek munkaerőre van szükségük, tehát orvosok, mérnökök, ápolónők, szakmunkások és rajzolók, minden, azokra a helyekre megbeszélt időpontra vitték őket. Na most vagy megkapta a munkát, vagy nem kapta meg. De amikor megkapta, azt rögtön megmondták, mik a kikötések, mik a hivatali szabályok, mennyi a fizetése, mennyi a levonás, nettó ennyit vihet haza havonta. Na most, amikor ezek az autók visszajöttek, és megkapták az emberek, akkor megint szétválasztottak minket. Egyik oldalra azoknak már volt munkájuk, másik oldalra, aki még nem volt munkájuk. És szépen lassan elhelyeztek mindnyájunkat. És az egyik első kérdésem az tanító néninek az volt, hogy hol vannak a fekete gyerekek. Mert azt meg kell mondjam, hogy Angliában velünk idegenekkel az angolok nem játszottak. Szóval ez még nagyon megvolt. Szóval én még nagyon emlékszem erre a szóra, hogy foreigner. És mondtam, hogy Londonban születtem, meg hogy lehetek én idegen? Nem, idegen vagyok. Tehát a barátaim írek és jamaikaiak voltak. Szóval nekem nem jelentett semmi, hogy ő fekete. Én megkérdeztem, és akkor megmondták, nem, hát vannak saját nyelveik, vannak saját iskoláik, és ők nem akarnak idejönni, ők ott megvannak. És én még emlékszem, hogy kicsit meg voltam sértőben, hogy nem vagyunk elég jók nekik, hogy micsoda jó van ez. Hát Dél-Afrika teljesen más a felépítésről, a fehér uralom volt akkor, az apartheid rendszer működött, és a fehéreken kedvezményes életet éltek, és nem kell ecsetelni, milyen volt az apartheid, hogy külön postahivatal volt, külön tengerparti üdülő volt, és a kedvező volt a fehérek életet, azért nagyon meg kellett dolgozni. A Dél-Afrika talán a világon a legrosszabb a szociális biztonság a szempontjából, tehát Dél-Afrikában nincsen szociális háló. Hát Amerikában is jobb a szociális háló, mint itt. Tehát nagyon meg kellett dolgozni erősen, az ember nem beszélt a nyelvet, tehát hogy küzdött és megvolt az alapom, a műszaki egyetem elég komoly tudást adott nekem, és föl tudtam venni a versenyt az itt élő angol mérnökökkel, a német mérnökökkel, és lassan-lassan haladtam előre. Nagyon komolyan vette a dél-afrikai hatóság, ők tudták pontosan, kik jönnek, de már a regisztrálásnál úgy lettünk leregisztrálva, hogy az ő minden kritériumnak megfeleljen. Ebbe benne volt a vallástól kezdve a családi állapot, minél nagyobb volt a család, annál szívesebben látták, mert annál többen gyorsabban fognak felnőni, és annál többen jelentenek potenciális erőt az ország részére. Elején mind a ketten nagyon nehezen voltak, szóval nem nagyon volt munka, papírjaik nem voltak, mert az összes egyetemi végzettség azt nem hozták el, és akkor nem nagyon volt kommunikáció a 2 ország között, pláne 57 ezekben az években nem volt. És
akkor ő mindenféle vacak munkát csinált, dolgozott a bányába, cipelt, szenet, szóval minden, ami éppen volt. Anyám ugyanúgy, anyám mosta a padlókat, szóval amit tudtak, és közben tanulták az angolt. A kezdés nagyon-nagyon nehéz volt. Nagyon nehéz volt. Ugye mindenhova szótárral a kezünkbe mentünk. Beraktak minket egy autóba, kezünkbe adtak 40 fontot, ami óriási pénz, 40 angol font, óriási pénz volt akkor. Elvittek egy kibérelt lakásba, odaadták a kulcsot, és azt mondták, hogy viszontlátásra. Innentől az történik, amit mi akarunk. Akkor leszálltam a buszról, a barátok arra mentünk, a mi házunk ebben az irányba volt a főúttól, és a búr gyerekek, az afrikán gyerekek megváltak és megvertek. És ez minden nap megtörtént, vagy minden második nap. És aztán apám, aki elég keményen nőtt föl, tanított ilyen úgynevezett strici fogásokat, hogy kell. Csak azokkal az volt a baj, hogy az ütés meg rugás volt, és akkor a szülők reklamáltak, hogy megvertek a fiamat, ugye? Mert az, hogy ők vertek engem, arról nem beszélt senki. És egyszer emlékszem, feküdtem, vagy ültem, vagy feküdtem az út testen, a földön. És mondtam nekik, hogy mi bajotok velem, miért gyűlöltek ennyire? És akkor elkezdték mesélni, hogy a nagyapja meghalt a táborokban, és a másiknak a rokona meghalt. Szóval szinte mindenkinek volt valakije. És hát én akkor vagyok 8-9 éves. Mit tudtam én a búr háborúról és az angol koncentrációs lágerekről? Mert nem a nácik és nem a szovjetek találták ki, hanem a civilizált angolok. Mert összekoncentrálták az embereket egy helyre, innen a név. És hát nagyon sokan meghaltak, mert rossz volt ott, rossz helyre tették őket, túl meleg volt, túl hideg volt, stb. És én mondtam, hát a nagybátyám meghalt a táborokba. Ja, hát az más, és akkor kezdtek abba hagyni. És akkor később kapcsoltunk, hogy az a búrháború volt 1899-től 1902-ig, ez meg a gulág volt. De hát tábor. Hát nagy bajba kerültem, mert felhívtam őket telefonon, behívattam őket a postahivatalba, hogy beszélhessek az anyámmal. Hát itt a nagy baj lett abból, mert akkor még kommunista ország volt, Dél-Afrika nagyon antikommunista volt, és mindjárt jöttek utána én az itteni rendőrség, hogy mi van a dolog, hogy a kommunista országban telefonálsz, mi vagy te, Kém vagy, mi? Akkor engem jól kikérdeztek, hogy miért telefonáltam. Azért, mert akartam az anyámmal beszélni, meg az apámmal. Megérkeztünk a farmra, még körülbelül 50 kilométerre a Löktenberg másik felén kukoricatermelők voltak, 2000 hektáros kukoricaföldek, meg minden, rengeteg traktorja volt, minden, és hát ahogy én szokásom szerint már reggel 4:30 én már ott voltam a munkásokkal együtt. És egyik reggel hideg volt persze, az egyik traktor nem indul, én meg értettem hozzányúltam és megindítottam. Erre a gazda mondja nekem, hogy ilyen emberrel van neki szüksége. A hittemet is bele kell, hogy mondjam, hogy hittem abba, hogy annyi év után minden évben jön az eső azoknak a farmeroknak, és én művelem a földjüket. Ha én a saját földemet művelem, én is fogok kapni esőt. És hittem a Jóistenben, hogy ez így fog történni, és akkor volt összegyűjtő, nagyon spórolt ember volt, spórolós ember voltam, és 16 év után annyi pénzt összegyűjtöttem én meg a feleségem, hogy meg tudtuk venni ezt az első farmot. Nekem mindig lelkiismeret furdalásom volt, mert én mindig láttam, hogy ez nem helyes ez a dolog. Én egyszer dolgoztam egy ilyen, úgy hívják, hogy refinery, és volt ez a fehér ember a Kongóból jött, és ránézett a feketére, és azt mondott neki olyan csúnya dolgokat, és ő nem szólhatott semmit, szóval az nem volt helyes. Jó élet volt nekünk, nem a feketéknek.
hogy egy feketének úgy hívják, hogy boy, amikor ez egy felnőtt ember, az egy borzasztó dolog lehet. Ugyanaz, hogy a magyarnak azt mondanak, hogy kutya, vagy mit tudom én, micsoda. És én azt láttam, de sajnos még a félelem még mindig bennem volt. És hogyha én mondtam volna valamit, akkor azt mondták volna, hogy kommunista országból jött, maga is kommunista, menjen, és hontalan voltam.